Szép lassan oda jutunk, kedves vendégeink, hogy ha valamit akarunk építeni, akkor bontani kell. Kettő darab újabb csúszdát építettünk, amellyel most már a csúszdáink összes hossza megközelíti az 1000 métert, és a legmagasabb csúszdánk 15 méterről indul. Gyakorlatilag azt a koncepciót, amit kitaláltunk jó pár évvel ezelőtt, hogy szegmentált legyen a fürdő, hogy legyenek olyan részek, amik kifejezetten hadrantermelő a nagyobbak számára, én azt gondolom, hogy most ez teljesen megvalósult. A célja igaziból az, hogy azok az attrakciók, izgalmak, amelyek itt a kerítésen belül megtalálhatók, azok egy újabb elemmel gazdagodjanak, és nekünk úgymond kötelezettségünk is van, hiszen a szlogenünk, hogy 5 csillagos várost építünk, úgy nyilván nem megy, hogyha ölbetett kézzel a saját nagyszerűségünket próbáljuk meg bemutatni, hanem csak úgy megy, hogyha évről évre, sőt, akár évente többször egy új fejlesztést, akár a városon belül, akár pedig itt a fürdőn belül megvalósítunk. Most már a Sárvári gyógyfürdőt nem csak gyógyfürdőnek, nem csak wellness fürdőnek, hanem tulajdonképpen akvaparknak is nevezhetjük. Én azt hiszem, hogy az a fontos, hogy egy teljes körű szolgáltatást tudjunk adni. Én azt hiszem, hogy a csúszdákkal ezzel most ezt elértük. Al